Június 17-én 5 osztály énekezengett a Ramazette épületben. Búcsúztak. Végigjárták az iskola termeit, és közben talán fölidézték az iskolás évek egy-egy emlékezetes pillanatát. Énekszó kíséretében érkeztek meg az udvarra is, ahol már szüleik, rokonaik, barátaik, tanáraik és diáktársaik várták őket, hogy együtt ünnepeljenek. A 8. osztályosok szónoka Vas Ildikó volt, aki visszatekintett az eltelt évekre, köszönetet mondott, és a diáktársaktól is búcsúzott. Eljött hát a nap, a búcsúzás iskolánktól, amely látott minket felnőni. Életünk egyik fontos állomására érkeztünk. A ballagásra tulajdonképpen 8 éven át készülünk, hiszen minden egyes iskolában eltöltött nappal közelebb kerültünk a mai naphoz, amikor el kell búcsúznunk mindattól, amiben eddig éltünk, és ami biztonságot nyújtott. Jól lehet, nem mindig úgy léptünk be iskolánk kapuján, hogy fulig szaladt a szánk, de azért mindig vártuk a holnapot, a barátokat, az új csínyeket, a hosszú beszélgetéseket, vagy az egyszerű semmittevést az udvaron. És a hosszabb ideig voltunk távol, mindig felvillant néhány emlékkép, hogy milyen jó volt, amikor együtt viccelődtünk, vagy hogy milyen kínos volt, amikor lányos fiú zavarunkban, a térkép előtt állva, remegő kézzel és lábbal Debrecen a Dunántúlon kerestük. Olyan élményekkel gazdagodtunk e falak között, amelyek egy egész életre szólnak. Hisz kifelejteni el a tanítónéni kedves mosolyát és dicsérő szavát, vagy ki ne emlékezne az első rossz jegyre. De ezek az apró jelentek hozzánk nőttek, és részeinké váltak. És most kicsit mindenki fél, hisz nem tudjuk, hogy milyen lesz a középiskola, a tanárok, bírjuk-e majd a koleszt, ugyanakkor kíváncsiak is vagyunk, és szeretnénk végre mi is megtapasztalni, hogy milyen jó érzés is valójában kimisnek lenni. És ahhoz, hogy ilyen boldogan és élményekkel telve hagyjuk el ezt az iskolát, nagyban hozzájárult a tanárok és a szülők munkája. A tanárokért, akiknek szeretném megköszönni az összes ballagó diák nevében azt a sok türelmet, megértést és szeretetet, amivel mindig fordultak hozzánk, és amivel terelgettek minket a helyes úton. Sokszor órákig magyarázták el ugyanazt a tananyagot, csak hogy mindenki megértse, és nem egyszer percekig kérleltek minket, hogy figyeljünk rájuk. A szülőknek is hálával tartozunk, hiszen mindig ott álltak a háttérben biztos pontként, és akikhez bármikor fordulhattunk tanácsért, vagy egy jó szóért. És most pedig engedjétek meg, hogy Jéggyörgy idézetével búcsúzzam. Elmúlt, mint 100 másik pillanat, és tudjuk mégis, hogy múlhatatlan, mert szívek őrzik, nem szavak. Zelenka Ildikó szavallatát követően pedig Szabó Mária igazgatónő szólt a ballagókhoz. A költő szavaival köszöntelek benneteket, hisz utazás volt nekem minden tanév, hol eszem foragt a gépen titkott erejükben, szép szavak dzsungelén át, számok ösvényein jártam, s íme nézd rám, itt állok gazdagon. Tisztelt ünneplőközönség, városvezetők, vendégek, barátok, köszöntöm Önöket. Köszöntöm a szülőket, nagyszülőket, tanárokat, diákokat. De megkülönböztetett tisztelettel és meleg szeretettel köszöntöm a ballagó diákokat. Figyelmünk, szeretetünk most rájuk irányul. Kedves ballagók! A mai nappal életetek egy nagyon fontos szakaszához értetek, megérkeztetek az ifjúság kisküszöbére. 8 év tanulmányait zárjátok le, búcsúztok az iskolától, az osztályfőnöktől, a tanártól, a tanítótól, és búcsúztok az igazgatótól. Bízom abban, hogy az itt eltöltött évek megalapozták a jövőtöket, és erre a biztos alapra lehet felépíteni a vágyak házát. Tanáraitok, tanítóitok igyekeztek mindent megtenni annak érdekében,
hogy képesek legyetek arra, hogy bárhová vet az élet, bármelyik iskolába mész, mindenhol bizonyítani tudod, hogy jó úton jársz. Az irányító és féltő szavak hiszem, hogy célba találtak. Hisz hasznos emberré a fáradtságos évek tesznek benneteket is. Most elkövetkezik a nagy változás, lesz közületek, aki ide a gimnáziumba érkezik, lesz, aki másik gimnáziumba vagy középiskolába. Most búcsúzunk és elmegyünk, csendül fel az ének néhány percet. Valóban mindenki valahova, valamerre elindul. De ne feledd iskolád, amely mindig szeretettel visszavár. Gyere vissza, mondd el az élményeket, mondd el a viccet, de kérjél segítséget, ha erre szükséged van. Várunk benneteket. Kedves ballagó lányok és fiúk, legyetek büszkék iskolátokra, tanáraitokra, és nagyon-nagyon tiszteljétek szüleiteket. Mi tanárok is büszkék vagyunk rátok. Kedves szülők, köszönöm a sok törődést, aggodalmat, támogatást, és azt a féltő gondoskodást, mellyel gyermekeiket, mint egy igazi virágszálat gondoztak, simogattak, és most itt vannak. Kérem önöket, hogy még vigyázó tekintetüket ne vegyék a gyermekükről. Segítsék őket, és szeressék. Kedves ballagók, köszönjük a gyönyörű szerenádot, a szép búcsú perceket, amelyekkel az előbb köszöntetek el tőletek. Ilyenkor az Ilinek is nehéz, elszorul a torka, és ahogy neked megcsillan a könnyed szemedbe, úgy nekem is. Hát indulj, mert a nagyvilág vár, és sok-sok nemes szív vár kint, és ne félj. Majd Mészáros Ágnes, a szülői szervezet elnöke kötötte fel a 2005-ben búcsúzó osztályok szallagját az iskola zászlajára, melyet ezt követően átvettek a 7-eset. Az ünnepség jutalmak átadásával fejeződött be. 15-en kaptak oklevelet kiemelkedő tanulmányi eredményért, sportteljesítményért, illetve közösségi munkáért. Jeles bizonyítványért 3 diák, kitűnőért pedig 8 könyvjutalmat kapott az iskola igazgatójától. 1 diák kapott jutalmat a Mészáros Ábrahám Alapítványtól. A Ramazetter Vince Alapítvány külön díjait Németh Zoltán adta át 11 tanulónak, akik az évek során a tanulás vagy a sport, vagy mindkettő terén kimagasló eredményt értek el. Aranymedált szintén az alapítvány képviselőjétől 2 ballagó vehetett át.